Ha profán lennék, akkor azt mondanám, hogy felszállt a füst, de nem erre a füstre gondolunk, hanem a döntésnél előre, tűzoltó előre. Tehát a tűzoltás megkezdődhet, sérültek mentés megkezdődhet. Várható sérültek száma. 11 kerületi tűzoltó parancsnokság végre vonul a helyszínre. Tartályból fog működni. Ez azt jelenti, hogy az a vízmennyiség, ami a tartályban helyet foglal, az elegendő lesz a tűzoltására. Ugye ennél a tűzoltásnál azért még figyelembe kell venni, mivel ez egy fém gépjármű test, ezért nem elég eloltani a tüzet, hanem a gépjármű testet vissza is kell hűteni a további égések megelőzését céljából. Ha jól látom, és most már lassan jól látom, igen, a mentőszolgálat is elindult, a mentőegységek a sérülteknek a kimentésére és ápolására. Ugye egy-egy ilyen robbanásnál súlyos sérülések keletkezhetnek, és keletkeznek is. Ugye a triázsolást azt nem mi találtuk ki, és nem egy mai kornak a találmány, ezt már régen a világháborúk idején alkalmazták a katonaorvosok, mégpedig abból a célból, hogy megállapítsák, hogy ki az, aki menthető, és ki az, aki nem menthető, akivel már sajnos az orvostudomány sem tud mit tenni. A katasztrófavédelmi részből ugyanezt így a katasztrófavédelmi medicinának mondjuk, amikor olyan események történnek, például egy földrengés, ahol a traumatikus sérülések a jellemzőek, azoknak mértéke nem mindegy, szintén hasonlóképpen triázsnak nevezik és alkalmazzák ezt a sérülést. Még 2002-ben Récsávon egy lengyel kamionos úgy döntött a récsági lejtőn, hogy elalszik. Két személygépjárművet leparolt ügyesen, majd a helyközi járatnak, amely épp állt a buszmegállóban, frontálisan beleütközött. Ennek eredményeképpen 6 halott és 11 néhány sebesült sérült felkezett. Hasonló elvekkel dolgoztak a mentő kollégák, vagyis priorálták a sérüléseket és a sérülteket, ennek megfelelően látták el. De ha visszanyúlunk valamikor a Fiókokra, és ott emlékszünk arra a buszbalesetre, amely vonattal történt, hasonló sérülési létszámmal és de valamivel több halottal jár, ott is hasonló metodika alapján állapították és végezték a mentést. Hát van, ami eddig füstölt, és ezután már csak gőzölök, mivel hűtik, ennek megfelelően egy darab vérsugárral történik a